Gidea bácsinak abszolút, tehát ő erre tette rá az életét. És eltökélt szándéka volt, és mindig hangsúlyozta, hogy csontváriak, és a végrendeletében ezt le is írta, hogy csontváriak tekintetében örökösöm a nemzet. Tehát ő, amikor ezt kigurította 19-ben a magányoszcédrust, a műteremben, akkor már eldöntötte, hogy ezt nem saját magának csinálja, hanem ezt a magyar államnak menti meg, és ennek igenis a magyar állam a tulajdonosa, és mindenkinek látni kell. Nem lehet korlátozni, nem lehet föltenni egy falra, nem lehet betenni egy dobozba, tehát ez nagyon fontos. És ebben a szellemben kéne csinálni ezt a hagyaték gondozást mindenkinek, és minden mostani tulajdonosnak is erre kéne törekedni, hogy a nemzet tulajdon. 19-ben, amikor volt az árverés, akkor a Gerlóci és a Gerlóci Gedeon és a Koszta István közösen vette meg az összes rajzot és az összes festményt. Tehát fele-fele arányban. A kéziratokat, leveleket és egyéb feljegyzéseket, azokat kizárólag a Gerlóci Gedeon vette meg. És a festmények, grafikák elhelyezése az úgy történt, hogy a kicsik maradtak Koszta Istvánnál, a nagyok, mivel ő tudta elhelyezni, azok Gerlóci Gedeonnál. És 1928-ban a Koszta Istvánnak elment a kedve, és a Gerlóci Gedeon ezt tőle visszavásárolta. És amikor pont 1928-ban meghalt a Koszta István, ezt a Gerlóci Gedeon már nem tudta érvényesíteni, és nem tudta elhozni a képeket. És a Koszta István rokonságában lévő szegedi Maszák Györgynél volt a hagyaték egy része, aki időközben eladta dr. Tompa Kálmánnak a Római hídbosztárban képet. Na most ez az eladás már akkor nem volt igazából jogszerű. A szegedi dr. Tompa Kálmánnak az unokatestvére a Gegesi Kis, hogy ő is 1947-ben, ami tanulmány, vagy könyv számára kölcsönkért kéziratokat, csontvári íratokat a Gerlóci Gedeontól, amit 1957-ben hosszas unszolásra adta vissza egy töredékét. Na most rengeteg anyag hiányzik, rengeteg olyan, ami nagyon fontos lenne most a művészettörténeti kutatás szempontjából. És az első ilyen anyag lenyúlás, az meg Lehel Ferenc 1921-ben neki nem sikerült visszaadni, úgyhogy hogy ezt szeretném, hogyha ez az anyag végre összeállna, és a lappangókat felkutatni, amennyire lehet, és egy helyre tenni. A Pécsi Múzeum szerintem ez nagyon fontos és nagyon nagyszerű, hogy megvan, és hát idővel viszont jó lenne a Csontvárinak is, meg a Gerlócinak is a hagyatékát így beteljesíteni, hogy hagyatéki végzése szerint, hogy legyen egy helyen ez a kiállítás, és nem csak a kiállítási anyag, hanem az összes hozzáférhető dokumentáció. Tehát egy csontvári intézetet kéne létrehozni, amit persze múzeumnak lehetne nevezni, hogy tényleg hozzáférhető legyen minden, mert ennek tényleg úgy lenne értelme, hogyha ezt összehoznánk, és akkor ez egy helyen lenne. És Csontvárinak is ez volt a végakarata, meg a Gerlóci Gedeonnak is. De amíg ez nem valósul meg, addig nagyon jó, hogy Pécsen van. Bár ez nem zárja ki, hogy Pécsen legyen ez a múzeum. Abszolút, úgyhogy nem kell okvetlenül Budapesten lenni, mert oda álmodta meg mindkettő, de nyugodtan lehet Pécsen.